Sziasztok, Batasz, tetszőrek, én vagyok itt a Bajka Papa. És most jól érezzetek magatokat, és következik a Slide FX legújabb száma. Vagy a régi, vagy mi a fasz. Nem tudom, hogy hívják. Sake úr body. Nem tudom mi a fasz ez, de most figyelj, bazeg, ezt nyomjuk. Ha elindulna már még ma. Jó, és persze bazeg, hiszen dumálni fog. Bajka Papa, meg mindenféle csávó. És akkor most kezdődjék a buli, bazeg. Jó, mi bazzeg, olyan, mintha nem lenne basszus, de majd nekünk lesz, majd nektek lesz basszusotok. Hallod? Figyelj, hagyjad már! Van basszus, bazzeg, csak úgy veszi fő, hogy nincsen basszus. Hey, bazzeg, és akkor most megjött Bajka Papa! Szevasz, Bajka! Szevasztok, gyerekek, bazzeg, én vagyok Bajka Papa! Hogy mondok nektek mindenféle baromságot, olyas, mint a csokoládés palacsinta, meg pirított bikafokkal. Na jó van, bazzeg, most figyeljetek, hogy ez a jó szám, és akkor azt mondom nektek, hogy pörögjetek. Jó van, bazzeg? Jó van, bazzeg, nem hallom, bazd meg. Most még mindig nem hallom, vajon miért nem hallom, bazd meg? Ja, mert azért, hogy a tévén belül vagytok, vagy kívül. Jó van, bazd meg, azért nem hallom. De hogy mondják nekem, hogy azt mondjam, hogy most hívjátok a 0620-at, meg de engem nem érdekel, mert nem 0620 kell hívni, hanem nem tudom már a körzet számunkat. Én, bazd meg, most megy a jó szám, és pörögjetek, bazzeg! Ez az, jó van! Nem tudok mit mondani. Segítsetek, bazzeg, és föl a kezeket! Föl a kezeket, bazzeg, föl a kezekkel! Idunk egy kortyot! Ez már mehet is tovább a számod meg! Jó van, bazzeg! Ez az! Itt vagyunk a Budapest Paradi! Mondjátok egyébként Budapest Paradi! Én vagyunk a Roxy kamionnál! De az nem lett ma ilyen szarszámot, nem nyomnám meg! De akkor itt vagyunk a Tanubusz kamionnál! És akkor kifáradtam! De mit mondjak még, bazd meg? Engem, bazd meg, és akkor itt vagyunk az eskütőről! Mindenkit hallja a rádióadást, az jöjjön ide! Hallod? Szerinted fotelezék, mikor jönnek haza? Jó van, bazd meg, akkor megnézem, addig ne dumaljál! Figyeljetek, bazeg! Én vagyok most a DJ, remélem tetszeni fog! Figyelj, pörögj meg minden, és akkor most mindenki sikítsa! Jó van, bazeg! Kuss le már ott a szélsősávba, bazd meg! Rátolatok, bazeg, egy autóba! Vagy mi a faszom? Mondod, hogy everybody! Everybody! Every boozy! Hey! Ba ba ba! Ba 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 da da ba ba! Ígyunk egy kis kávét, mert álmos vagyok! Hey da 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 da! Ba ba ba! Ba ba da da! Ba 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 da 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 da! Mit bazd meg? Pár lesz és jó torkunkra, jó lesz az meg, pázásunkra. Szar volt ez a szám, aztán elkapcsoltam. Nem tudom mi, bazd meg, halaszkertben nyomatták ezt a számot, és Terikém is ezt hallgassa, mindjárt átadnak. Terikém, bazd meg. Ki a Terikém? Bazd meg, de hülye vagy. Hát a Terikák, nem a Klárika, bazd meg, elbasztam, kurva isten, Klárika. A Klárikám hallgattad, na. Na, figyeljetek, gyerekek, mert ez olyan szám lesz, hogy a kongás csávó nyomja mindig a halálba, és hát kurvára úgy nyug már, mert mindig ugyanazt nyomják, és ezért ez a szám megy most is. Mert mindig ezt úgy nyomjuk, érted? És akkor majd gyertek ide Gyömrő Citybe, itt vagyunk a halászkertbe, és akkor majd nyomjuk itt a... Milyen rádió, van fasz rádiónak a neve, hogy hívják? Szokoró, nem? Van... Már Gyömrő rádiót adja. Na! Bár meg nem tudjuk a Gyömrő rádiónak.
Sirius! Na gyerekek, figyeljetek, innen szólok Sirius rádióba, és a halászkertes számokat nyomjuk. Élő közvetítésben meg minden. Az amint a parádé, csak szarabb. És kisebb helyen van. Ja, figyeljetek! Nem tudom, hogy hívják a DJ-t, de most múlt szombaton volt itt a hogy hívják az a cigány gyerek a Megasztárból. Az a Gáspár Laci, bazd, Gáspáros Laci. Azt hiszi, hogy tud olvasni, meg minden. És akkor közben meg jó beéged, de sajnálom szegény gyereket, a apja meghalt, bazd meg, és akkor temetésről jött ide buliba.